Sziasztok, Gamingman vagyok, és ez itt egy Survivor sorozat lesz Restízzel, Sziasztok! és már valamennyit itt játszogattunk, hogy ne legyen annyira unalmas, tehát a nyersanyagokat beszereztük, kő cuccokat elkezdtük ugye összerakni, meg minden. Egy kemencét, egy crafting table meg oda spawnoltunk ott a vízbe, és kiúztunk, körbenéztünk, csináltunk két ágyat, meg minden, és akkor arra szeretnélek kérni titeket, hogy írjatok feladatokat majd, hogy ugye ki szeretnénk vinni ezt az egészet, megölni az Ender sárkányt, Segítek. meg a Withert is, meg mindent. Ö, és utána majd kezdünk egy hardcore-t is, vagy nem tudom valami. Azt is írjátok le nekem, légy szíves, hogy game rule-t bekapcsolhatjuk-e, addig be lesz kapcsolva. Tehát ha azt írjátok, hogy nem, majd akkor kikapcsoljuk, addig viszont be lesz kapcsolva. Tépezni fogunk, mert most az, hogy sétálgatunk ide-oda, annak nincs értelme. Ö, igen, és akkor szerintem kezdjük is, nem? Mivel kezdjük? Házzal vagy bányászással? Hát először egy kis házikóval ezt a dobjuk inkább. Vagy mondjuk te építsd meg a házat, addig én benézek abba a barlangba. Oké, ezt is kiné. Nincs siákányod? Csáki. Adok egy fát, mert az mindig jó Van jön. fám neked. Hát az is ki tudod ütni, nem? Álljál meg, akkor Hogy? milyen ház legyen? Hát most ez csak egy kezdetleges, majd mikor lesz elég cuccunk akkor. Bővítsük. Milyen nehézségen játszunk, nem ez a gombasz, hanem beállítások. Legyen normál. Paper, diffi, culti 2, jó. Elvileg most már biztosan normál lesz. De ott is egy zombi. Akkor okos. Igen, Ö, neknél is áton állítva nehéz. Nem tudom, hogy te hogy vele, de szerintem kard, gyémánt kard majd nem kell, hogyha lesz annyi cuccunk. Kard, nem kell. Csak páncél gyémántból. Gyere, te szar! Párkord is megérni össze, nem? Hát én nem tudom, én gyémántból a kardon én nem látom értelmét, mert hogy két skeleton meg fogok halni, nem akarok meghalni. Jó, közel nem voltam a halálhoz. Jó, itt van vas. Az bányákat Mm. kifejleszteni neked. És akkor valószínűleg nem ketten leszünk, hanem valahogy megpróbáljuk beszerezni már egy harmadik gyereket is, akinek nem tudom mi a neve. Poti. Boti? Poti. Mert hogy az Reznek valami haverja. És chat, az nem látszik, hogy a mesterem szíről jöttünk be. Mert mindenről próbálkoztunk, de csak innen indult el ugye a Hamasis szerver. Ja, És csak nekem én javával valami gond van aztán. ja. Hát ez nem volt túl nagy bánya egyébként, most visszatérve a játékhoz, mert kész. Ki is van fogyva? Aha, volt benne 6 vas. Megszereztünk 4 csontot. Na, az nem is lesz olyan rossz kis kezdetleges háznak. Azt a cukorrendet össze akarom szedni. Hát itt a fámon megint nálam volt elég. Tudok adni, nem tudok adni, csak fakardot. Van. Ja, van még? Jó van. 10 perces videók lesznek, mivel Bandicam-mel veszem, és az csak annyit engedélyez, hogyha nem az eredeti van megvéve. Tehát, és nem fogok megvenni eredetit egyelőre, majd mikor beindulunk, akkor lehet. Ha beindul a csatorna. Szeretném folytatni sokáig, meg még kell néznem videót rendelősből is, meg mindenből, mert ahhoz nem értek egyáltalán szinte. Meg hát ugye még semmihez most kezdtem, annyit tudok, hogy megnyomom a gombot és akkor elkezdi venni egyelőre. Aztán majd fejlődök, valószínűleg. Hát senki nem úgy kezdte, hogy tud videózni egyből. Már biztos volt aki. Fákjád van? Nincs. Akkor van ott a domb tetején szén, azt szed ki, és akkor lesz is fákjád, de ez nem is kell. Lehet, hogy fogunk csinálni modosat is, mert nekem van egy olyan kliensem, ahol van mod berakva, és akkor azon tudnánk játszani. Ha sikerülne ott megnyitni, azt még nem próbáltuk ott. De hát én ott azon egyedül laggolok, tehát nem tudom mi lenne ketten, meg még videózva is. Ó, szén. Azt tudom, hogy úgy kell ugye elkezdeni, mint ahogy Survivor-öket szokták. Viszont mi ezt úgy szeretnénk, én úgy szeretném, nem tudom, még nem beszéltünk meg, hogy legyen, hogy ti mondjátok meg, hogy hány szintes legyen a lakás, tehát hogy majdnem mindent ti mondjatok meg. Hát, hogy legyen Akkor ugye... azért a lakást azt ne ők mondják meg. Jó, hát majd írjatok ötleteket, meg feladatokat, meg... Ugye, hát sok mindent ti fogtok megmondani. A normál az elég ütős most. Nekem nem, én csak így békésen építkeztem a
Jó, persze, de... Oh, creeper! Ne robbanj föl! Jó. Ö, az denevér. Aj, de megijesztett a denevér. Úgy utálom őket. A morph mod az viszont akkor szerencsés a denevér, mert akkor úgy át tudsz változni denevérről, ami azért király. Vágod a morph modot? Azt tudod mi? Nem. Amikor amit megölsz, és akkor azzal át tudsz Ja, változni, igen, és akkor igen, tudsz igen. váltogatni köztük. Tudom. Az morph? Az biztos morph? De az biztos az, mert tudom, hogy Madagaszkár pingvinjeiben az a kis köcsög majom az. Úgy, erre van még valami? Nem, akkor nem is használunk fákját, nincs ez, mert nagyon gazdagok nem vagyunk, hogy itt pakoljuk a fákjákat. Köcsög, de ne vérj. Fú. Jó, erre sincs semmi. Remélem azért ez... Mm, ha csörömpölés hallatszik a háttérbe, akkor az az öcsém. Már most ért haza edzésről minden. És azért ezt mindjárt egy pillanat is jövünk, mert ezt azért elintézem, hogy azért ez ilyen ne legyen. Mindjárt egy pillanat, és jövünk, csak egy pillanat tényleg. Na itt is vagyok, csak öcsémet lerendeztem, hogy ne nagyon egyen most chipset már, Alma. mert azért az zavar. Nincs kajám, az jó? Az gondot okozhat, vagy? Nálad van? Ne robbanj, ne robbanj! Ej! Aludjunk majd, mindjárt jövök. Pillanat. Még vágok egy kis fát. Jó, én meg még bányászok, mert találtam szenet. Az bányászod, de itt lakjunk, vagy menjünk messze? Hát egyelőre mindenféleképpen ott. Aztán majd meglátjuk. Hát én most mindenféleképp szeretnék ott lakni, mert Sok a közelbe. ott sok a fa, meg az a izé is, az ami az. Bánya terület. Ja. Na itt is van még egy kis szén. És ez a bánya is ennyi volt, tehát ilyen nagy bányák nincsenek. Egyszer kaptam egy bányát, amelyik nagy volt. 16 gyémántot kaptam benne. Az nem is olyan rossz. Jövök vissza. Lehet, hogy tépézek, mert eltévedtem. De ha nem, akkor... Oké. Gyere gyorsan, a zombik vannak, és én Ö, azért kivágom őket. Várjál. Gyere zombi, gyere. Inkább próbálok hazajutni, csak ugye ha el vagyok tévedve, úgy nem olyan könnyű. Jó, Creeper. Gyorsan befejezem a házat. Basszus. Meg akarom ölni, kell puskapot TNT-re, mert akarok TNT-zni. Hát nem sikerült megölni. Mondom, akkor egyszer feladatokat írjatok. Jó, este van akkor. Tehenek! Ö, ö, hát ezt nem tudom, hogy legyen, de ott vannak tehenek. Szóval csak a mol. Nem akarsz te rám tépézni? Alud... Kapjuk meg a házat, a ágyat, ennyi. Ja nem, én tudom, hogy hol vagyok, már látlak is. De én már látlak is. Oda megyek, hagyjad, megjegyeztem, hol vannak a tehenek. Oké, TP. De kinyírom ezt a creepert. Nem nyírom ki, de kinyírtam. Úristen, lőnek. Nem bírok írni, menekülj. Meghalok. Köcsög, bárányok lelöktek a vízbe. Gyere, siess már. Sietek. Cskajám. Hol vagy? Itt vagyok a hegyen. Gyere. Én is látom el neked. Gyorsan. Ó, zsencsentot íjú. Menjünk be a házba és aludjunk. Érdekes éjszaka. Kezdetleges kis házikon, nem is rossz. Jó, hol a másik hely? Én nem alszom melletted. Úgy. Hú. Nem sokan múlott. Igazából csak 3 szívemet vették le. Van kajád, adj kaját? Bocs. Ezt meg ki fogom venni, mert ez nagyon zavaró. Ennyi kajád van? Hát, ja. Kaszaboljuk azokat a rohadt teheneket? Mit mondtál, én már is húztam a csíkot. Ott egy csonti. Fölmész értük, vagy menjek én föl értük? Remek. Addig én kisütöm a vasat. Au. Au. Ezek erősek. Nem kéne meghalni. 2,5 AP, TP-zek. Magadj. Nem beszélj csúnyán. Hogy kerültünk? Jaj, aludtunk. Hát Úgy. szerintem be lesz rakva mindig a két inventory. Hát nem hiszem, mert kicsit azért csalásnak érzem. Chestek most már azért jól jönnek, mert... Hát az a csontvál. Rejtlós csicska. Köszi, az zombi megölte a csontvázat. Nekem már lesz vaskardom. Oké. Szerintem a vasból az a legfontosabb a kard, nem?